Egy kis Roxforti party lesz ma. Megnézzük ezt a szépséges játékot. Elvileg, oh, wow! Most látszódik az arcom is rendesen. Nagy királyság van. Nézzük Mr. Varázslást. Azt nézzük. Elmegyünk arra. Itt. És elfogadjuk a kis papírt. Na hát srácok, akkor generáljunk magunknak egy Mr. Varázslót. Azért, ha itt vagy, küld el varázspolipodat. És nézzük meg, hogy kiről válasszunk. Női vagy férfi karaktert csináljunk. Az sem mindegy, mert biztos nem be fogja folyásolni a játéktudásunkat. Mennyire legyünk PC-k. Az is fontos, ahogy a játékban. Pill. Most már jó lesz. Most már. Indulhat a party. Hát én azt mondom nektek, legyünk Harry Potter nagymamája. Vagy nagypapája. Ó, a kis szeplős lány. Ez innen Nagasaki. Ez még jó lehet. Szeplős lány. Mondjuk így az összes olyan, de... Az a hírsz nem látom. Az olyan kis... Kidobtak az utcáról. Hello, szia! Üdvözöllek, köszönjük a cheert! Köszi! Szerintem válasszuk őt. Oké, RB. Ez olyan kicsit fiatalodott, hogy 20 évet kapásból. Nem, ezt akartuk, csak... De spanyol? Ez így nagyon buta fej? Nem. Melyik a legolyan, hogy kidobtak az utcáról? Az így jó lenne, ez így nagyot ütne még. Legyen neki egy Harry Potter szemüvege, így. Ó, nagyon jól. Nézzünk rá valami hajat is. Sziasztok, üdvözlégy mindenkinek. Belelőttünk a célokba. Na hát egy kicsit ferde szemben nézzünk a világra, zöld hajjal, spanyolos vérvonalakkal megáldva. Hát Harry Potter leszármazottak vagyunk. Kell valami kis... Egy vágás muszáj, tehát legalább egy valami, tehát megjelöltek minket. Hát legyen ez szerintem nagyon azon. Így, nagyon jó. Szóval bárkinek bármilyen csodálatos ötlete van útközben. Úgy. Piros. Ez is jó. Na nézzük. That was quite something.
Hát, ez annyira nem illik a karakterünkhöz. Ez mi ez a Peach? I am indeed a student, but I could very well. It was wonderful. A few cobwebs and some dust. That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. Nem tudom, easy vagy normálon játszunk? Igazából én a sztorit szeretném gyorsan kijátszani amúgy. First name legyen... Last name meg legyen... Egy hülyén néz ki egy női karakterrel, de... Legyen két így. Witchek legyünk, vagy wizardok? Nem tudom, hogy ez mennyit befolyásol a játékba, de witch vagy wizard, melyiket szeretnétek? Lehet szavazni, srácok. Legyen a normál, de legyen kihívás a játékba. Már így tovább fog tartani, és kevesebb játékot fogunk végigvinni. De witch vagy wizard? Nem tudom, hogy mennyit fog, boszorkány vagy varázsló. Harry Pottert végignéztem, de vannak witch. Legyünk witchek. Jó, legyünk witchek vagyunk. És kezdjük a kalandokat a zöldhajú, spanyol származású, spanyol és kínai ősektől származó Harry Potter nagymamától. The name you have entered contain the word. Micsoda? Nem lehet ez a nevünk? Ó, hát akkor... Akkor legyen. Legyen Potter. Potter Devil. De miért nem lehet? Tiltott Devil, ez itt tényleg. Nem írhatom be ugyanazt a nevemet, ami van. Akkor legyen Potter mama. Potter Mary. Ez jó lesz. Nem tudom, hogy Harry Potter családjában volt-e Mary, de ez most Mary lesz. Engedte. Wow. Figyelj, bármi lehet. Igazából lehet férfi hangú nő is, tehát igazából bármi lehet. Witch Wizard nem számít. Megérkeztünk az iskolába. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly. És igen, elindult a party. Sziasztok, üdvözlök amúgy mindenkinek. Van kedvetek, majd kövessetek be minket, megjött valami bácsi. Egy varázsló bácsi. Hevasz! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Mi most talán kegyetlen varázslók leszünk. Calculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatergoers in the West End. It's been much too long. When I was Dural, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start of term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as Yes, the in charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. Karabin vocsak van benne a partiba. Ez az. Nyíte! Nem létező lovak. Menjünk a mocskos Londonból. Van egy kismanó. Tipp, ez egy kismanó volt. Kurva alacsony volt és eltűnt. Ez az. Itt még tudta, hogy a Warner Bros. Milyen játékot kell csinálni.
Az Avalanche készítette. Kicsit lejjebb halkítom, megsértülök. Ez az. Gyere rám, Harry Potter, gyere rám. Mint Mary Potter. Ez az. Just barely. And who is your traveling companion? Te melyik iskolát szeretted a legjobban, az jön. A 4 csodálatos iskola közül. Starting school as a fifth year. Harry suli, It is vagy a none of the faculty is a gonosz iskola, vagy volt még másik iskola is. Of course, as the other fifth years will De nem baj, együtt megtanuljuk az alapokat a Harry Potterről. The headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. Ezt kár, hogy nem lehet amúgy léptetni. He's risen so far at the Nagyon boldog vagyok, hogy elmesélik a fél életüket, míg odaérünk Mr. iskolába. I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he Hát lehet, addig kijátszok, mire meg újra nézem a filmeket. and it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam. Én nem tudom, mi történt a Youtube-on, srácok, de valaki elkezdte lájkolni a videókat. Ranrock before she died. Remélem ezek után a 15-ről följebb lépünk szép lassan, de biztosan. Before I could Van már 150 videónk fenn. receive this, Kicsit modernizáltam, beírtam mindent, lehetőséget. sent me, Eleazar. Úgyhogy remélem, hogy egyre több ember Her owl. Youtube-on rátalál a kis csatinkra. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like gold Okay. metal. That symbol. What's the glow? Gryffindort azt vágom. I don't see a glow. Az a Harry Potter iskolája. De mi lehetünk bárkik. Ne feledd el. Hoppá, nálunk kinyílt. Beard! How did you... Wait. We do. Hoppá! Dragon! Jönni sárkány? Azt megenni bácsit. Első nap az iskolába. A sárkány. The key. A kulcs kellene. Give me your hand. Hoppá. Ugye ezzel nem vett meg minket a sárkány, hanem teleportáltunk. Isimókus. Isimókus fenn a fán. Megérkeztünk a földre ám. You're hurt. Perhaps a bit. Harry Potter, Miss. Ez az, adja nekem. Wiggenwell A potion. varázsszert. Stuff will right you in a second. Így meg is. Heal. Megtanultunk, hogy kell healelni a játékba, ez az. Így meg úgy. Ah. Finom zöld folyadék. What happened? Mi történt? I can't believe he. What the hell got into that damn thing? Georgia nem érte túl a partit. There? Csak mi ketten. A typical dragon would never. Professor? Sir? Where are we? I'm not Nézd sure. körbe. Szerinted hol vagyunk? Egy barlangban. Discovered was clearly a portkey. Portkey? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. Hol van a kulcs? Hát itt volt nálad, bácsi, a kulcs. I'm feeling better, sir. If you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this portkey.
or why. Jövök. Jövök, Mr. Tanár bácsi. De büntess meg. Jövök én. Ne nézz hátra, hát jövök. Ez az, megérkeztünk. Valahova. How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travels. Nem tudom, hol vagyunk, de jó helyen vagyunk. We're in the Scottish Highlands. Azt mondja a bácsi, hogy nagyon jó. Fluids. Do you The think portkey was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam Ez az a legjobb hely. to George for a reason. Best, jobb, mint az izé. Jobb, mint az is. And now George died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and Hát George-nak nem volt jó napja. I'd like Megette to a have sárkány. you around. absolutely, sir? Good. Let's see És if nem we volt can benne valami find bocskos dologba. however faded it may be. Gyere, menjünk. Tanító bácsi. Tessék mondani, ilyen az mindenkinek az első napja? Mind Jön your a, step. jön a sárkány, azt megeszi út közben a fél járművét. I've got the portkey that brought us. Azt a Hogwarts, azt a, úgy. Mondtam én, hogy elvarázsollak téged. Megkapaszkodnál, királylány, úgy. Mary Potter. Ki más lennénk? Mary Potter, Ancient magic. spanyol és kínai Powerful magic wielded családi leszármazottsággal. seems to have been Ezért vagyunk annyira jó vizárdok. Oda néz. Hopp, Tanár bácsi, miket csinálunk? Kapunk egy ötös tesiből? was built by and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know Ott van Magic. came into De én possession, arra akarok menni, akkor mi van? but I am Nincs valami certain titkos it was tudsz? to do with that search. Ha erre jövök, kapok valami There's the izét. path down below. This way. Büntit. De erre is mehetünk, Tanár bácsi. But sir, Hát mondtam, hogy erre kell menni, Tanár bácsi. Hát evidence of lost nem magic. tetszik rám hallgatni, hát Miriam wanted to understand perfekt, why perfekt, hát róla ezeket a barlangokat. disappeared from the wizarding Imádjuk, minden barlangnál nincs jobb. could do. But Az kézműves eszközök. Ott varázsol valaki, valami szépet. the one who wields it. Ott van egy valami. Kéne a Tanár bácsinak az ereje. Úgy, gyerünk. Is that ice? It's not Mi cold ez? enough here. It appears to Új, be a új. sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were practicing. Focus Így. on the center. Fókusz. Ha megnyom az RT-t, igen. Nem vagyok a hülye. Hú, ez az. Excellence. Ez az. Gyerünk, Tanár bácsi, tessék ötös. That was a bit rougher than I'd expected. Bárkit meg tudok itt csinálni? Jó indra a játék. Meg tudunk harcolni. Hol a sárkány? Hadd nyomjam le. Hát, szegény galambok elrepkedtek. Ah, up there. Ha, tehát tök jó. Ez mi? Ezt valamit lehet vele biztos csinálni. Ó, nem, csak szét lehetett lőni, ez az. Tanár bácsi, merre menjen? Your one work's improving with every cast. Thank you, sir. Ha arra megyünk, akkor nem jó irányba mentünk. Igen. Igen. Azt mondja, ja igen. Ó, bocs, Tanár bácsi, bocsánat. Én kérek elnézést, hogy rossz irányba kanyarodtunk hirtelen. És most merre, mert igazából mehetnénk erre is. Szétvarázsolj, oda néz. Magic!
Kaptunk Magicet. Nem tudom mit kaptunk, de kaptam. Hát ő nem hegymászós, ő Magic. Szereti jól néz. Megbüntetünk mindenkit, aki rossz kisfiú lesz. Hát nagyon gazdagok lettünk, egyből vehetünk belőle bizét. Megvehetjük az egész iskolát. Hol a sárkány? Szívesen szétlövöm. Készülj fel! Ez az. Reparo! Tanárbácsi, de ügyes tetszik lenni, megyek én tanárbácsi után. Ezt is meg lehet tanulni az első tanítási nap? Meg szerkeztünk egy hírat. Egy hét után szeretnék tanár lenni. Fölvenni a nagy fizetést. Ohójjaj! Babújja, ez az. Mint ez a tanárbácsi örül, hogy én szétlőttem mindent. Portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. És keresnünk kell valamit? Professor, it's a mural of some kind. Hát nem hiszem. Perhaps our host was a noted seer. First aid the nap, első boss harc egyből. Az ott mocskos cserép volt, fúj. Támadni akart, támadott. Jött, meg akart minket támadni tanárbácsi, ezek a cuccok. Meg kell, hogy védjem. El Magic. Nézd meg, támad. Támad. Itt van valami? Azt arra kell. Köszi, nagyon ügyes vagy. Testvérem, a legnagyobb példát mutattad. Professzor! Volt nála kés? Nem, csak kis bicskám van. A gatyájában van a kés, de jó nem? Mert csak ilyen mágus vagyok, ilyen tyutyú, tyutyú. Tanárbácsi, erre lehet menni? Nem érdekli a tanárbácsit, hogy erre rá lehet jönni amúgy. That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? Ez az elég gáz, amikor... Aha. Húzd ezt. Oda nézz! Mi történik? Oda nézz! How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? Szia Ágica! Szia, szia, üdvözöllek! What room? I don't see any. Mi a helyzet? There's that glow again, like the glow on the portkey container. Jaj, nézzük meg milyen szép, oda néz. Új, új. What in Merlin's name? Godric's heart. Where are Úgy, úgy. I don't believe it. Roxford. Megérkeztünk Roxfordba. Hello? Hello! Alszik. Jó itt! Csokrom! Jól. Most jól nagyon, és nagyon várom, hogy végigjátsszuk ezt a csodálatos kalandot. Mr. Manók ellen. It can't be. A karakterünk az elég egyedi. És remélem, mert több leszármazott
miatt lett utána Harry Potter olyan, amilyen. A szemüveg az egyetlen, meg a vágás az arcán. Ami kis emlékeztető, de hát... To Gringotts Wizarding Bank. Harry Potter. Amit akartam, azt nem engedte. The key. Your wife's Harry Potter vagyunk. Oh, yes, of course. Hát ez a zöld haj, ez így nagyon... Zöld haj, spanyolos származás, egy kis kínai beütéssel az arcán, kis vágásokkal, tökéletes. Nem akartam nagyon húzni amúgy az időt. És menjünk a vonattal? Hát bepattanunk, szerintem nem fog 11 óráig tartani, míg odaérünk. Hát pár percen belül ott leszünk. Keep your hands in Flash lenne egy 30 órás játékból, 11 óra lenne, csak az, hogy nézed, ahogy elindulnak odáig. Ekkora Flash lenne. Nem csak pénzt veszek ki? Hát nem, be is teszek oda valamit. Vagyis na, a pénz lesz az. In fact, you'll see quite a few. Jaj, szét lehet? Jó, nagyon jó. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Igen. Private entrances. Szeretem, amikor így forgolódik valami. A hullámvasítót is nagyon imádtam amúgy. Only one with green Akkor muszájból fel kellett rá ülni. both could have arranged for such a service. Úgy, igen. Want to take a breath? Én szívesen nézelődök, srácok, tele van manóval. És víz. Washes away all enchantments. It's a security measure. Amúgy nem volt rossz a hullámvasút, csak már nincs. Legalábbis van, csak nem működik. Magyarországon, mert Magyarországon nem éri meg fenntartani egy vidám parkot. A világon mindenhol megéri, Magyarországon nem. Ja, vagy hát volt benne egy kis kis biznisz, hogy bezárjuk. Hát, itt számít az, hogy egy pár boldog gyerek életét tették tönkre. És milyen jókat lehetett ott szórakozni. Sok játékkal, mindennel. Családi, jó kis családi napok. Bementetek, kifizettétek az egy összegbe a nem kevés pénzt, azért, hogy szórakozzatok utána. Ott van, ott integetjük, szia! Itt egy maló. The armband the guard was wearing was glowing. Like the glue you saw in the porky container. No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. Semmi gond, nyom neki. Is over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Na, hol vagyunk? Megérkeztünk volna? Here we are. Ez az, megjöttünk. Cső. Valahová megérkeztünk, ahová akartunk jönni. When was the last time this vault was Ez az. A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Tudom, nem szabad tanár úr. until today. 5-öst megkapom azért? Egy az első nap az így megérdemelnék egy 5-öst szerintem. Megtanultam lőni. Tyú. Vault 12. Thank you for your help. Tényleg végig kéne nézni egy-két filmet, mert azt sem tudom, hogy hol vagyunk amúgy. Hát nekem mutat valamit. Jaha, 57 arany. Ezt majdnem itt hagytuk. Mocskos manó direkt nem akarta, hogy észrevegyük. What do you suppose we should be 57 aranyat be akart múlni a manó. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. Professor? Yes. Certainly unexpected. Let me think.
no time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. És mit kell nekem csinálni? Nem érteni. De nyomom az A betűt, mert mit kell? Csináljak. Nyomja, gyerünk, ügyes vagy. Ott lefordulsz, úgy, megvan. Revelio! Cast Revelio. I saw something. Move a bit closer and try again. Ez az. Már két dolgot is tanultunk. A door. That's a start. There's that symbol again. Ez az, nagyon jók vagyunk. I do. Jobbak vagyunk, mint a Professor. tanár That bácsi. symbol has Megkap the same közöst. glow as the one I saw in the portkey container. If what you can see reveals the way forward, Így then I van, dare csak say kezdünk you van are most, about to ugye? discover the secret of this vault. Lead the way. Revelio. Ja, hogy ezt nyomkodjuk így, akkor Revelio. Azt akkor meg lövünk. Aha, király. Gyorsan megtanultuk ezt a... This is no ordinary vault. Szerintem most megy, ha mindjárt lesz egy kis harc. Out of here. What do you mean? Túl olyan helyen vagyunk. Minden legyen egy kis... Some sort of test? I do. But to what end I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Tanár bácsi, ne tessék annyira szaladni. Jövök én. Figyelek, tanár bácsi, figyelek, nyomom a varázslatokat. Lövök én, bátran, keményen. I see something up ahead. Ó, látom én is. That glow again, but on the floor. What happened? Mi történt? Moved towards the glow. It suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Hát, nagyon gyorsan tanuljuk ezeket a varázslatokat. Lumos! Igen, a Lumos az RT. Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. Hát az a baj, hogy már a harmadik varázslatnál járunk. Ez az bácsi fölkelt. Ha adni kell neki fényt. Értem én. Gyere. Hát ez nem biztos, hogy a legjobb választásunk volt. Ez az, fight, gyerünk. Hagysz nekünk is valamit, öreg. Aha. Nyomtam a izét. Te nem az volt a védekezés? Ja, hogy kell nyomni az Y-t, amikor támad.
Ha, oké, háromszor még. Gyere, támadj. Gyere. Gyere, valamelyik bátran. Úgy. Megcsinálok, ha nem támadsz. Megvan. Y a védekezés. Igen, már rájöttem. Megvédelek, tanárbácsi, megvédelek. Igen, már rájöttem, mit kell csinálni közben. Professor? Professor Fig? Professor, where are you? This isn't good. Jó az. Lumos. Where am I supposed to go? What's happening? The wisps of magic seem to be leading me Hova tűntál, bácsi? Hova tűntél? Ha látod, szóljál. Arra felé kell menni, gondolom. Új. Nem tudom, mi van. Itt van még egy. Ó, ezek ketten is vannak. I suppose I'm on my own this time. Protego! Velünk kemények? Lumos. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Gyere, Stupefy! térdelj, kutya. Stupefy! Stupefy! Van még valaki? És megmutatja, hogy mit kell csinálnunk. Hello, üdvözöllek, szia. Na gyerünk, gyere. Gyertek, legyek kemények, gyertek. Melyik az első bátor? Jöhet a következő. Ajaj, ezt benéztük. Ezt is benéztük. Kapta. Ez az. Még valaki esetleg? Hol vagytok, bátrak? Lumos. Ez az. Megjöttünk. Lumos. Meg kell találnunk a professzort előtte? Hova egy profi? És ide át kell jönnünk érte vajon? Hát gondolom át kell ide mennünk. Hol a profi? Professzor. Ja, ide. Harry Potter. És azt mondja, hogy ő megtalál minket. Ez jó fej vagy. What is this place? I don't know. Mi ez a hely? Found this floating above that basin. That
is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. I wonder. Na nézzük, mi fog történni. Follow my lead. Úgy, dugd be a kis arcot. Te ki vagy? Szép varázsló fiú. Ugye ez a Harry Potter előtt játszik jóval. All is in place. The portkey is well hidden. Rackham. Jazz, Rookwood. Path we've created may be impossible to follow. Hát ezt Rackhamnak fogjuk hívni. One who cannot see traces of ancient Hát, legend jó. as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Hát remélem, hogy jó kis kalandokat fogunk átélni ebbe a játékba. The witch or wizard who completes the trials will have proven themselves Aztán meglátjuk, hogy milyen gyorsan visszük végig. the responsibility that accompanies Hogy megnézzünk egy pár küldit. Valószínűleg nem zsinórba fogunk minden nap ezzel a játékkal játszani, mert bár akkor is még 3 hét legalább mire végigvinnénk a játékot. Az emléket elrakta ide. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were Mi? rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But sir, you shouldn't be in. Törpe sereg indul! Fight! Nem? Was right. Ramrock. Seems my reputation precedes me. Mehet a harc. I was beginning to think no Még egy törpe lesz a vacsi. Rackham's voice. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Hát kell, lehet, hogy még kis folyadék. Sir, Dubledóra. have the key to the vault. Még az iskolában lehet kis fiatal tanár. Use your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Akkor pont jól lehetünk Harry Potter nagymamája. must insist. I was to grant access 90 év alatt. key, and you didn't telephone. Micsoda magic van a bácsiban, micsoda magic. I have no patience for traitors. Grrrr. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Lehet az osztálytársunk lesz. Na, gyerünk! Y, védekezés. Törpe vacsi. Nehogy már a végén. Törpék eltegyenek minket. Ez az. Gyere, nagy kardos bácsi. Törpe vacsi. Szereted. Megölik a törpék. Sziklajáncsit. Hoppá, mi eljöttünk. Ez
az. Hát azért grafikában nem a legtoppabb játék, amit láttunk. Amúgy nem rossz. Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Ezek a goblinok tudnak varázsolni. Fenébe. It can't be. Meg kell, hogy jöjjük őket majd. It seems those who set up the pensive, the locket, and Nem rossz, nem azt mondta, hogy rossz a grafikája. wanted Ne érts someone félre. with more ability De to end up here. meg... Come, De vannak olyan részei, amin látszik, hogy azért... Na. Tehát láttam már jobbat. Nem mondanám, hogy rossz. Tehát azért messze nem a rossz, sőt jó, csak... Hát vannak ennél már jobb. Voltak előtte készült jobb játékok. De amúgy viszont jó. És ugye ez volt az első olyan AAA Harry Potter játék, ami azért elég jól néz ki. De messze szép a játék, csak... De vannak játékok, amikkel nem lehet összehasonlítani. Ez az, Hogwarts Legacy. Yes! Megérkeztünk. Pa, 46 perc. Sejtottunk odáig, hogy kiírjuk a főcímet. A Sony-nál ez mindig jellemző amúgy. A Sony játékoknál volt ez mindig jellemző, hogy játszol egy jó ide, és utána csak a főcímnél járunk. Ugye ott tanulsz, ott tanulod meg az alapokat. Megjöttünk az iskolába, az első iskolás napunkon. A sárkány megette a fél cuccunkat. Harcoltunk goblinokkal, meg varázsszoba. sorting ceremony. És megtanultunk 3 varázslatot is. I'm no Mindezt expert, but az első nap. that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I Na, can. nekem is kéne egy ilyen. Contact the ministry. Like. They need to Adidas. understand the Georgian Új war ruha. of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all the Diablos secrets póló. between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? De nem csak az, tehát ilyen játék, ami ennyire Harry Potter LOL-lal foglalkozik, nem nagyon van. Tehát nincs is ilyen játék. Ha mondjuk most lenne egy olyan játék, csinálják egy olyan Marvel játékot, ahol te létrehozhat egy szuperhőst, és azzal, hogy szép lassan fölépíted a karrieredet, úgymond, bekerülj egy bosszú állókba, vagy egy valahova, ez kb. Ugyanolyan. Nice of you to join us. Az mondjuk azért engem érdekelne egy olyan játék. Over. Alapvetően építhetni egy karaktert, Complication. Complications. egy új karaktert, és azzal kéne nyomulnod. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I Hát had igen. left. De a Marvelnek is volt egy hasonló játék, amit te most láttál DC-be. This evening. De most mondd meg, most kiadtak egy ilyen játékot, amivel rohadt nagy játékeladás volt. Tényleg, nagyon sok játékot adtak el belőle, iszonyat szintű eladása volt ennek a játéknak. És ez mellett kijött egy Suicide Squad játék, ami készült 500 éven keresztül, More to be sorted. és az meg bukott. You're just in És mit mondott a Warner? Hogy szerinted, hogy lesz-e Hogwarts Legacy szintű játékuk? Nem. Inkább ők átmennének a telefonos játékokra, meg a hasonló, mint a Suicide Squad. Hogy tényleg, hogy? Ez az. Older than the others. Tőzsde, mit szeretnék lenni? Na, mit szeretnék lenni? Come here with preferences and preconceptions. Srácok, lehet szavazni. Certain Mit szeretnénk lenni? expectations. Egyes vagy kettes? Mindenki, aki itt van, a chaten írja be, hogy 1 vagy 2. Kettes? Igen, van már egy kettesünk. Még egy kettes. Na, még valaki? Igazából már eldőlt, talán. Ha legyen a kettes. looking forward Nem to várunk tovább. exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds.
Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. I wonder. I detect something in Új fiúk, lányok, ha valaki szeretne VIP rangot, csak 50 000 pontot kell összegyűjtenie. what is it? És 50 000 pontért lehet VIP rangot kapni, persze korlátoltan, mert amennyi van daring, loyalty, ambíció. Hát, nekem mindegy. Én ambiciózus, vagy hűséges leszek, vagy kedves, vagy a harmadik szót, a negyedik szót nem ismerem. Ezt tudom, hogy gáz, de... Na, újabb szavazás. 1, 2, 3, 4. Kettest annyira nem vágom. Most lehet, hogy amúgy tudnám, csak most így nem ugrik be. Az jön, írd le. Kíváncsi. A daring az a kedvesség? Vagy más? Vagy rossz nyomon járok nagyon. A loyalty az a lojalitás, az ambiciózus. Ez a kíváncsiság. Vakmerő? Na, melyiket szeretnétek? Igazából mindegyik jó. Ebből mind a 4 jó. 1-es, 2-es, 3-as vagy 4-essel lehet szavazni. És ti fogjátok eldönteni, milyen legyen a karakter. Van egy egyesünk. Egy vakmerő. Egy loyalty. Na. Hát van még valaki a chaten, nyugodtan írjatok. Így dönthetitek el. Mire van egy egyesünk, meg egy 3-asunk. Van egy vakmerőnk, és van egy loyalty-nk. Na. Átlagoljuk az 1-es meg a 3-ast. Akkor kijön belőle a 2. Vagy ha összeadjuk, lehet 4. És azt mondanám, hogy 2-es, 4-es, akkor beírtok egy 2-est, másik egy 4-est. Úgy jó, a vakmerő is jó. Ebből mindegyik jó. Hát nem lehet rosszat választani szerintem. Lehet, ha azt mondanám, hogy 1-es vagy 3-as, akkor mind a ketten ugyanígy 1-es meg 3-as írnátok be? Neked a 2-es, 3-as tetszik? Mendemonda neked? 1-es, 4-es? Jó, a 2-es? Akkor legyen a 2-es. A desire to learn? I do enjoy a good puzzle, and I believe I have a ready mind. You're clever indeed. Na, haladunk, haladunk. The ability to reflect clearly on that which puzzles others. Ezért mondtam, hogy 1 meg 3. And you've a ready Rossz a mind, 2, az 2. quick to learn. Legjobb választás. Perhaps you belong in Ravenclaw. Hát sikerült a Ravenclaw-ba bekerülni. Igen, gondolom ezt elfogadjuk. Nem akarunk tovább gondolkodni. Jó lesz nekünk Ravenclaw-nak lenni. You belong in Ravenclaw. Yeah! Hát biztos nem leszünk olyanok, mint Harry Potter. Mert mi a nagymama vagyunk. Nem lehet mindig azt az egy házat fölvinni a legcsúcsra. Oh, and one more thing. Due Professor to an Black. unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Eltörölték a Quidditch-et? Mégis ki lehet venni a játékból könnyen azt a Quidditch-et. Stand
ever. Ha már a játék elején között, hogy úgy ezt törölték. Protect me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. Milyen romantikus lenne, mi? I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. Megismerhetnétek Harry Potter nagypapáját is. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm Nem csak a nagymamáját. Would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see. Sziasztok, üdvözlök mindenkit, ha van kedvetek, kövessetek be nyugodtan. As I was saying, I'm És nekülünk Harry Potterezni. Vagyis Mary Potterezni. Megnézzük a nagymama sztoriát. my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Nem tudom. Én még nem játszottam vele. Most játszok. Először. Ezzel a gémmel. Uncommon for a student to begin at Aztán most már több mint egy év meg eltelt a megjelenés óta talán. you're up for. I am, Professor. This is the entrance to the Ravenclaw common room. You must solve a riddle to enter. Nem rakták bele? Hát egy év alatt azért mondjuk lehetett módosítani volna egy-két dolgot. De nem baj. Who lived Én majd csinálunk sztorit bele a játékba valahogy. or the poltergeist? Ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. Micsoda ajtó. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the Holnap morning nagyon to kemény lecture napunk you. lesz az iskolában. Az első nem volt az. Professor Weasley. You're welcome. I hope you Az enjoy első your napunk az class. nagyon kedves volt. Sleep well. Hát vagy ki tudja, mit csinálnak ott a kis házikóba. Hát sokan rámentek volna arra, hogy minél több varázsló tanulcot csináljanak a játékba. Igazából nincs úgy, hogy mondjuk 6 napot kell végig játszanod, tehát Looks like everyone's gone. minden este csinálhatsz egy újabb Harry Pottert. Másik anyukával. Ha ezt így berakták volna, itt még nincs semmit csinálunk, gondolom. Ez még nem az a szoba, ahol tudunk varázsolni meg minden egyéb dolgot. Hát de mondjuk csináltak volna egy szálat vele, tehát mondjuk úgy értem, hogy egy szálat, hogy... Na, hát most mehetünk le, meg fel. Szia! De aranyos szellem volt, láttátok? Hát suhant a kis testünkön. Szerintem ide kellett jönnünk. Aha. Nem baj, nézzünk körbe. Ott van valaki, egy aranyos. X. Beszélgessünk Samantával. Szia Samantha. Én Mary Potter vagyok. Perfect place. A place he'll be True. happy with. But I can't seem to find it. Great golden Neked is volt tehát az első napod? I want him to thrive here. Téged is majdnem megevett egy sárkány. Gobstones. My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Hallna nagyon harcos emberekkel, mert kinyírnak. Melyik az a bátor? Of course. Milyen emberek I nyírnak heard ki? you're studying with him before term. He's an enigma fig. Teaches about theory. Sulin belül? Know a lot about practical magic. 1-2. Gyorsan szavazás, indul 10 másodperc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Professor Fig does know a great deal about different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. True. And if
affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. Ó, látszik, hogy milyen érdeklődőek vagyunk. Herbology's in my roots. De aranyos vagy. Is it common practice for Mindenkitől mindent meg kell kérdezni, és akkor megtudjuk. Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlic, encourages it. Professzor Fokhagyma, az a neve? Our potions master cares where you get Jól láttam. ingredients, as long as the Garlic. brews are all perfect. It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your dittany. Thank you. And good Thank luck to you you. too on your first day. Szia, majd találkozunk. Legközelebb is. Szevasz. Ki vagy te ott? Szevasz, te olyan? Géza? Deep breath. Amir. Amir Takhar. Hello. Would you like Hello, Amit. Vagy hello. Ó, nyere, néz ki. Nézd, mit látsz? Can't Nagy, see Füntyi? too much Nem? in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to ez have az. you, Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Ó, mennyit fogunk tanulni a Something csillagokról. about the open air and night sky above the Takhar. tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. I hope astronomy's on my schedule. It sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all 50 years. Nekünk is kellett volna egy jó Harry Potter szemüveg. Installed with the tower. Ha jól néznénk ki Plus, benne. a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. Én is örülök neki, Takhar, hogy megismerhettünk. Na jó, leveszem, mert nem látok benne sokat. Ott van még egy ilyen. De jó, ezt így megforgattuk, és... Új. Beszélgettünk már vele. Vele. Just have to wait for the right moment. Még nem tudunk varázsolni, de... Fitness. Ó, itt van Everott. Az a rész. Szia. What is this? Someone Ó, de kedves. Let's get out of here. That wasn't quite the reaction I Kapcsoljuk meg ezt. wanted. Oh well. Volánbuszokon is lehetne alkalmazni. I suppose I hoped it would light up. Nincs ülőhelyed? Raven varázsoljunk got valami a bit szépet. on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters. And you survived a rather Nem, harrowing Potter trip csak here. egy van. A Potter csak egy van, és szép zöld haja van nekünk. I'm glad to be here, ready for classes to start. Good. Glad to hear it. Nem, ez a fogyatékos. Ez nem büsös. Fogyatékos. Potter klón. Hát lehet úgy néz ki, csak ez Wait, bolond. you say most professors are firm but fair. Ha, I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bong back to Szia. me. Nice meeting you. You too, Everett. Hey there. Jót dumáltunk. Professor Weasley is looking for you just outside. You'd best not keep her waiting. Jó, menjünk arra, mert soha a büdös életben nem fogjuk végigjátszani ezt a játékot. Valamit itt kell csinálnunk. Ja, lent egy szinttel lejjebb. Vagy feljebb. Hát, hogy vissza kell mennünk egy szinttel lejjebb. Ott a rész, láda. Ó. Nem tudjuk kinyitni még. Csicskák vagyunk hozzá. És itt mi van? Körben lessünk, hogy mi van itt. Mi van itt? Nem mehetünk még arra.
Záron. Legjobb barátok leszünk fogyatékos klónnal. Nagyon jó lesz. Hát most boldog vagyok tőle. Szevasz szellem! Vagy ezért hasonlít annyira Harry Potter? Ő a nagypapa? Sose lehet tudni. Ha érdekel, kattintsatok a megjelenni, kattintsatok a követésre és meg tudjátok. De most merre kell mennünk? Tök jó, most miért megyünk amúgy le? Itt van egy ajtó. Hú, az a WC. Ja, kakírni ki szeretne. De jó, megmostuk a kezünket. Olyan, mint ha megmostuk. Fürdőszoba, mi van veled? Kicsit illegál az úgy. Kicsit régi. Lehet, hogy cserélgetni kéne néha, mert... Törülközők. Zuhanyzó. Találtam egy szobát, ami nem az enyém. Csicskák. Hát ezért hasonlít Harry Potter arra. Nem azért, mert ez nincsenek véletlenek. Menni kéne órára, gondolom. És még egy szinten följebb van. De mi nem volt jó, ahogy... Igen? Itt voltunk az előbb. Nagyon aranyos vagy. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding exams. They will Betűzési verseny. you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Na jó. Here you are. Könyv. Azt tudod miért ciki? Van egy ilyen könyved, és megmutatnál, hogy mit nézel a neten. Forognának a pucérlők, egyből lebuknál, kinyitnád a könyvet. Menj a könyvbe énekelnék, hogy csöcsök és seg. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Igen? És most menjünk? Ja, azt mondta, hogy menjünk arra, mert ő... Jó, megyek, jövök. Mert minden tanárja nagyon segítőkész volt. Ne, hogy azt mondta, hogy megint valami fogyatékosság kell itt lennem. Ez rész, hogy forog. Na jó, jövök. Jövök tanárnéni, jövök. Muszáj volt megforgatni. Látni akartam, hogy forog. Vízni mama. Azt tudod, hogy a te unokád meg az én unokám együtt fog járni egy jó iskolába? Szia! Igen? Collecting White. Nagyon jó.
Ha! Értem már, értem már, mit szerettél volna, csak azt egyszerűen is el lehetett volna mondani. Level 1-ek vagyunk. Challenge. Na, Firegrid page. Ja, hát csak ezt tudjuk csinálni. Hát egy dolgot tudunk csinálni. Minek jobbat? Ja, csak ennyi volt? Hát jó, amúgy föl lehet húzni munkat fúra. Welcome to Hogwarts Legacy. Gear. Na, hát akkor... Hol kezdjünk? Igazából ezek már be vannak rakva, nem? A sapkánk nincsen. Ilyen jó sapka esetleg? Szerintem azt így engedjük el, ezt a sapkát. Hú, valamit egy darab collectionünk van már. Egy darab találtunk. Srácok, ezt biztos, hogy nem fogjuk kimaxolni, már most látom előre. Szóval kegyetlen. Jó, mehetünk találni. Magyarul minden fényképnél megállhatunk, így hogy Rebellion. Jövök találni, csak varázsolni kell, azt mondták. Aha. Jövök már találni, jövök. Merre megyünk tovább? Lejjebb még? Már eltévedtem. Hát erre mutatja, hogy menjen ki. Repülő. Új, matek. Mit kéne csinálnom nekem? Egy. 13, a sarok 21. Ezt hogy tudom én megfejteni? Mindegy, hogy engedjük el még egyelőre. Tovább menni? Menni tovább? Hova menni tovább? Oda nézz! Jó, tetszik a izénk, nagyon jó. Sálunk nagyon jó volt. Open map. Open map. Van mapunk is. Nagyon jó. Szerintem jó lesz ez.
most nekem oda kéne mennem? Szegény talán nem lesz boldog, hogy így elloptunk az óráról. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Mégsem loptunk el az óráról. Visszajöttünk ide. De You can nincs. get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops. És végigkérdezünk minden lehetőséget. Find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. You mentioned Jó, nem Hogsmeade. még egyszer ugyanaz. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes. All Ó, jó hang, elég jó hallható. enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. Mármint a játékhang, nem az enyém. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? 1 óra 17 perc után rájött, hogy megkérdezzem. Focuses on how to defend oneself Jó, against the jó, evils később, mint that soha. lurk beyond these walls. A mastery of defense against the dark arts is required for those who aspire to become aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Mindenki nagyon örül neki, hogy itt vagyunk. Professors have agreed to create additional Best első nap ever. outside of class. You'll be up to speed in no time. Kaptuk tankönyvet. Use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in Találkoztunk Quizzen nagymamával. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful trip. Senki nem érti, mi történt a My sárkány suspicion is that támadással. there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Hát I'm még just nem glad we működik. both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Thank you. Goodbye. Good luck today. And remember Köszi. to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today.
before you immersed yourself in. Nem emlékeztem, hogy ennyi beszélgetős rész van ebben a játékban. Professor Weasley talking about exploring ruins. Yes, sir. But I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. Én bármit előhetek, srácok. The details to yourself for now. Korlátlan csatornaponton van. Az a baj, hogy innen nem működik, csak innen. Sajnos nem jó. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Ja, tartunk egy fél perc szünetet. És úgy is beszélgetnek, hogy tartunk egy fél perc szünetet, addig nézzétek. Mindjárt jövök, 1 perc. And so that I may avoid another not so subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Na, itt is vagyok. Nézzük meg a mappot. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your Jobb lett most a fény. hinge on the magic you are able to master within these walls. Na, tehát mehetünk a mappal. Van egy questünk, ami megvan. Vagy megyünk a mappal. Találtunk ott valamit. Ez nem lesz jó nekünk. Na, mehetünk ide is. Nem tudom, mire jó ez. És felfedezés. Mehetünk csinálni a feladatokat is, srácok, hogy kicsit körbenézzünk. De valamit csipog. Jaj, ott van a bácsi. Azt hittem, hogy abban a szempontból csillog a néni, hogy kapunk tőle valamit.
Azt én értem, hogy ezzel tudunk gyorsat utazni magyarul. Ott van még valami. Ezt még nem tudjuk nyitni. Akkor menjünk. El tudunk gyors utazni is. Ó, gyerünk, szaladj! Azt hittem lehet gyors utazni, de akkor ezek szerint nem inventory. Mi ez, amit találtunk? Tökre úgy tűnt, hogy ez egy gyors utazó pont lesz. Akkor benéztem. Ez csak azt mutatja. Oda kell mennünk. Ennyi. Jöjjön, egyenesen szaladunk a pályán. Megvan. Ja, nem kell nyomni semmit, magától nyílik az ajtó. Jó van. Ott repül egy papír. Ez majd kell majd valamihez, gondolom. Azaz, egy újabb collection. De cuki vagy. Ó, átnyúltunk a textúrákon, de majdnem olyan érzésünk, hogy a bacskát csihogattunk volna. Úgy van valami cucc. Mondom, én mindig fel akarok ugrani. Nézd már, TJ bohóc. Nem lehet, hogy lehessen. Reurion, ott van valami. Ez a frame-es volt. Ott egy lakat. És itt kell csinálni egy ilyet. És egy collection, nagyon jó, hogy gyűjtjük. Végén még előbb maxoljuk ki a játékot, mint hogy lejátszanánk. Fősztorit. Korlátlan revelionunk van, úgyhogy... Ott van valami. Csöcs. Bejöhetünk? Hát jó. Egy kis... Azt ad nekünk valamit? Nem nyithatjuk még ki. Nem adja nekünk a lootot. Csak úgy a játék. Nem dobálja puszira.
Szomorú vagyok. Kicsit érdekes a mozgás amúgy, de... Off on another adventure, are we? Ha! What is fucking fightless? Meg kell rakni valakit nagyon. Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived Párbaj. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review. Meséljetek amúgy, hogy telik a napotok közben. Kinek hogy telik Mendamon, Assyrion, vagy bárki, aki itt van. Modric. One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity. Ki volt kedvenc Harry Potter karakteretek? Bármit, nyugodtan. Azt tudom, hogy te beteg vagy. Fantasztikusan? Mesélj! Megvan. Karit húzol? Karaktert húzol, gondolom. Now, let's try something a little larger. Wolf, ugye? Let us begin with the basic cast. Potato! See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Levioso! Remember, a surprised opponent is a weak opponent. Mr. Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Potato! Melyik a Levioso? Ki vagy? Ja, RT... Ha. Now, the basic. Well done. Igen, már közben rájöttem, csak pont eltakarja ugye a laptop a szélét, és pont annyira nem látszott. Visszafelé meg olyan kicsivel látom, hogy konkrétan elég közel kéne a monitorhoz feküdnöm, hogy lássam. Mehet a fight. Nem akarom. You're good. How perceptive. Thank you. Good form. I know. Lucky. Nothing lucky about it. Lucky! Nézd már magadra, kisfiú! Föl se tudtál kelni. Olyan cikke, amikor egy kisgyerek szarra aláz, ugye? Szarsz! Azt olyan kellett mondanod, megcsapkodtuk a kisfiút. Helyi kecseket elvertük rendesen. És biztos nagyon haragszik ránk. Helyi kecseg. Hát az jó meg nagy Diablo fan. Have the opportunity to practice. If what
seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards Ez jó volt, or az else tetszett. ever more likely goblins. És kell ne felejtsük, 40. óránál a játékban mit kell csinálni benne. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. De mi majd a halálvarázslat is? We'll have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional Szívesen. assignments. Bármikor jövök tanulni. Megalázni a hülyéket. Szóval, kivel tudunk beszélgetni? Bárkivel. Hát, mondjuk... Te. Te? Nem akarsz beszélgetni? Nem, nézd már. Na jó, gyere. Látom, hogy szeretnél beszélgetni, mert kikaptál. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. I didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again... Simán kaptál, öcsém, egy mesés-pesést kb. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Jaj, de kis kedvesek voltunk. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts... De jók vagyunk amúgy. Jó, indul, megaláztuk a helyi srácot. És majd mondjuk a legkeményebbek. You just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Ahogy gondolkodtam, egyszer kipróbálom Hovot. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. És az így ideig megmaradt. Clock Tower entrance. Stream elejéig, de az mi nem most lesz. Till next time. Te ki vagy? Ó, ez az. Szia. Ó, ez a barátod. Itt a vicces Harry Potter. Sziasztok, tesó. Melyiköt kell talázzam még meg? Én nem tudom. Mármint nem azért nem tudom, azért mert nem próbáltam soha. Hát de látod, hogy a Diablónál sem vagyok egy toppon, sokszor ott van egy kulcs. Ezt gondolom majd ide kell hoznunk egy kulcsot, igaz? Most mit? Melyikötök? Kilingalomból? Valami Kilingalomból. Szerintem oda lent. Na, szevasztok. Mennünk kell tovább. Nézzük meg mi van itt. Az néni ott? Nem? Szegény, ott ég, oda néz, és panaszkodik, hogy ég. Ott van valami. Egy újabb. Hát nagyon jók vagyunk. Collect Field. Végén összegyűjtjük az összes collectünket. Szavasz, nagy takarodó. Taki van. A király bácsi fogja a kis könyvét. Itt mik vannak? Mi így először játszunk vele, úgyhogy bocs rácok, ha valakinek ilyen kis izének, egy kicsi futi lesz. Itt voltunk, csak nem mentünk el, ugye? Azokat futkároznak, oké, itt nem voltunk még, hogy voltunk? Ott van egy... Nem? Mi ez?
Itt van valami. Gondolom, oda nem bemehetünk? Valami csilingel. Ott. Nem tudom, az a baj, hogy már kezdett eltévedni az iskolába. Menjünk a feladatokra. Az a baj, én annyira nem ismerem, és látjuk, ugye vannak aktív, kemény fogosok. És ugye, mint tudjuk, minden játék szép, meg minden játék jó. Nincs rossz játék. Az olyan, amivel te nem szeretsz játszani, de rajtad kívül több ezren, igen. Ezért nem érteni sok embert, akik harcolnak, hogy PS vagy Xbox a jobb. Attól függ, mivel szeretsz játszani. Meg mennyire vagy gazdag. Mennyi pénzed van. Ugye maga a PS4 és a PS Plus szolgáltatás szerintem egy nagyon jó dolog. PS Plus. Az Xboxnál Gamepass. Ugye a Gamepassnek annyi előnye van az Xboxhoz képest. Ho, gyere ide. Gyere ide apához, csesz. Egy kis heal cucc meg ilyenek. Ez WC-ben van? Menj már! Alkoholfogyasztás van itt a WC-be. Hát, olyan, itt van valaki izé. Egy jó kaksi. Belefér. Ugye a WC-t lehúzzunk, hát a tisztább lesz tőle a hely. Azt nézd. Spriccen széjjel a víz. Hehe. Az valahol van egy cucc, itt meg nincs több dolog, mert ugye? A láda a másik szobában van. Arra vannak. Olyan, mint hogyha itt csiripálna mellettem, de nem. Ez fake info. És lehet, hogy hülye kérdés, de egy bizonyos N betű streamer is azzal játszott, nem? Klasszikkal. Az a baj, én nem, tehát nekem teljesen kimaradt az a WoW, meg ezek teljesen kimaradtak az életemből. Aztán lehet az én legnagyobb hibám. De... Szevasz, Doki, vagy profi, vagy professzor. Cső. Ne nézz ide. Lootolunk. Ezt a varázslatot csak poénból használjuk. Hát mi van? Adod nekem ide? Majom. Majom, ne adj ide követ. Te szemét ez a majom. Hát beszarok. Ami nem. Ahogy nagyon jó, tehát ebből aztán jó, nem a grafikailag nem a legszebb, viszont jó meg van csinálva. Maga a játék. Szerintem ez is sokat számít. Ha meg azt nézed, hogy mondjuk egy olyan játékos játsza ezt a játékot, egy úgy újabb WC. És annak is szeme van. Csöcsi? És csak mi van? Össze tudsz ugrálni? Megölhetjük? Hát nem. Levi Jóska nem vált be. Ebben nincsen kábítószer főző, mint a másikban volt, nincs. Oké. És
Nekünk erre kell mennünk tovább. Levi Jóská. Levi Jóskához. Leszünk valahol. Rossz hülye, nyomkodom a gombot. Oda kell mennünk be. Jó, tudom, hogy ide kell mennünk be most már. Azt megnézzük, hogy itt mi van. Itt van még egy ilyen flames tudsz. De aranyos vagy, itt repkedhetünk. 3-0-5 2 2 1 szarvú 4 valami 12, nagyon jó. Legyen kígyó. Stop it, Peeves, you'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot, and he says it's a flat. Peeves, enough. You'll get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus. Ezzel van még. It wasn't boots and it wasn't flack, but you're all... Kis macska, menjünk a feladatunkat csináljuk. Igen, ez egy jó játék, és el leszünk vele még egy darabig. Here, behind you. There is an open seat here. Gyere, odaülök mellét. Hello, I am Nettie. Hello, szia! Szia, Neti, ismerkedni, beszélni, én vagyok, Mary. Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right? Now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Hmm? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. Azaz. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Beszélni kicsit érdekes? Well, it seems that we are in dire need of review. Ez azt mondani Harry Potter? And take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Hó, varázsolni neki könyv? Aha. Ahogy, de gyorsan megtanultuk. Isteni varázsló leszek, ácsó. Akio. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember. Nem tudom, hogy kéne raknom, hogy jó legyen amúgy. Keep at it. You might just rival Miss O'Neill. Lassan ugye gondolkodhatok, hogy hogy oldom majd meg a dolgokat. Well, as you all seem to have the basics down and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves Amúgy tényleg olyan érzésem van ilyen, mint hogyha egy másik világuniverzumban lennék, ha ránézek a kis képre. Gyere, varázsoljunk valami szépet. Repülj velünk a varázslat szárnyán. Indul az utazás. Ja nem? I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Na nézzük. Most mit fogunk csinálni? Építünk egy házat. Arról nem volt szó, hogy Minecraftozni fogunk. So why don't
we have our newest student start us off? Very simply, cast Accio on one of the spheres. That's it. Ó, majdnem. Elengedtem. Úgy. 50. Very good. Very good. Úgy. Meg very good voltam. Very good. Points to Ravenclaw. Ez az. 50 pont a Ravenclawnak. Without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Most már egy challenge? You'll be the Blues just as before, and Miss Onai, you are playing. Nagyszáj kezdi. Yes, sir. Ki kezdi? Gyerünk. Persze, hogy ne. Mehet? Elrontottuk. Elfelejtettem elengedni. Új, de ciki. Elfelejtettem elengedni. Basszus, most már fúra maxra kell húznunk. Á, ezt kikaptunk. Ez ciki van. Ó, ki akartam maxolni, nem lehet előről kezdeni? Igazán csak lehet. Persze. Úgy kezdte. Jó, lehet újra kezdeni, ugye? Let us make this a bit more interesting, shall we? Jó, visszavágó. Hallói. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Tényleg nincs visszavágó. Azt hittem lehet egyből kezdeni. Do not think I will start going easy on you now. Splendid! X. X az állás, tesó, X az állás. És már azért jó lenne, hogyha békén hagynád a játékot. Az utolsóval megnyerjük. Ezt nekünk ide kéne húznunk a szélre felé. Ne, elrontottuk. Basszus. Újra akarom kezdeni. Nem lehet újra kezdeni? New play vagy new game. Jó, very good, persze, very good. Rakjanak a kopaszok közé, na. Szeretnénk újra nyomni. Csak lehet újra kezdeni ezt a feladatot. Hello. Szívás, hogy nem lehet újra csinálni a feladatokat. Valami nem sikerül elsőre. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. That's good to hear. It's a lot. To put it Nem már.
I remember De olyan szállalmas, hogy nem lehet még egyszer megcsinálni. here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. Harry Potter! You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Hello, hello! It's nice to Gondolom learn csak about lehet another majd. wizarding school. Thank you. I think Professor Ronan will... Until next time. Igen, megyek oda és megmondom neki, hogy még egyszer szeretném nyomni. If you would. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. Nyomnám még egyszer. Charm is there in the Csoki. Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Nagyon jó, igen, és szeretnénk újra játszani. It was a challenging match. Miss Onai is always... Now, Professor Weasley, expect to hear from me soon regard... Hallod, tesó? Újra szeretném játszani a játékot. Csoki. Miért nem játszhatom újra a játékot? Tényleg rebellionozzunk. Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom. Duncan Haphouse. Az ismert a Duncan Haphouse? Itt van egy lány. Te ki vagy? Cressida Bloom. Jó, hát ezek ilyen random nevek kb. Lehetne csokoládéfagylalt 16 is a nevek kb. De... Hallod, tesó, újra szeretnénk nyomni a versenyt. Ott van, level 1 luck. Ki kell fejlesztenünk ezt a képességet, hogy feltegyük az árakat. Szevasz, utállak, te rohadt. Hello, Samantha. Nice to see you again. I wondered how your first day Ja, ez a másik. You certainly seem to hold Samantha. your own in charms. Ez a kedves kislány. Fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your ability. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Szia, gyere velem. Van kedved jönni velem valahol? És hova kell majd küldetésre menni? Van még itt egy feladatunk. Ezt meg gondolom lefelé kell menni. Jó, hát csinálj meg egy-két küldit. De nem értem amúgy, hogy most miért nem lehet újra nyomni. Egy gyakorlással, tehát... Már bocs, de hát most honnan a csokiból tudjam, hogy hirtelen, hogy hol kell engedni a játékot. És akkor elmondja a varázslólány, hogy amúgy ő ezt már 4 éve gyakorolja. Meg így most kezdené meg vele életedbe először kb. És akkor... Sok van a csatában. Köszi, jó fej vagy. Ide? Nem, valószínű, hogy ide. Hol kell mennünk? Azt mutatja, hogy ott. De oda hol? Látod, ki kéne mennünk? Ja, mondjuk itt van egy ajtó, és az sokat segítene, ha erre mennénk. És most így arra. És itt van egy... Oh, szia Macsi! És most itt így mennénk. Hát van egy kincs, több is. Remélem most valamíg megküzdünk a, mit tudom én kivel. Goblin Manó 48-an. I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are.
There you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... What was it you said? Some ruins? I'd wait. Hosszú beszélgetési részek vannak benne, az biztos. Isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streamer. Regardless, you must continue to build. Sziasztok, továbbra is üdvözlünk mindenkit. Ciao, ciao. Ha akarjátok, nyugodtan nézzetek fel YouTube-ra, ott is rengeteg videó van fenn. Ha itt rákattintotok majd a YouTube fülre, akkor meg tudjátok, ott is be tudtok követni. És rengeteg videó van fenn. Resident Evil 2 teljes végigjátszása, Diablo 2-3 végigjátszás, és még rengeteg játék van fenn. Fortnite vinek tömkelege, van minden, mint a mesében. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Can you tell me more about the potion shop, Professor? J. Pippin's potions Hosszú stock beszélgetés. a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our... Hát, Nettit választottuk. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirable... Hát, ha mégiscsak lehet kapcsolatot építeni. A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts. Nagyon PC-k legyünk, legyen benne minden, amit el tudtok képzelni. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Egy újabb quest complete-unk van. Itt volt valami, nem? Nem volt valami? Oké, ott van egy cucc, amit meg kell. El kell mennünk arra. Na, menj, szaladj! There you are. Megjöttünk profhoz. Indeed I do. And an Egy újabb varázslatot fog nekünk megtanítani. mending charm, reparo. Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. This is the right area. I wonder where the flying page is. El kell kapnunk azt a papírt, vagy mit? Lumos.
Megvan. Jaj, ez a feladatunk. De jó. Professor, why must I complete these tasks? They are meant to give you first-hand experience as you proceed to master Na hát ez new hamar bits of megvolt. magic. Good luck, and I shall see you soon. Cső. Hát ez mondjuk azt, hogy nem volt túl acélos feladat, de... A flying page must be around here somewhere. Revelio. Valahol itt volt egy, nem? Itt repült egy page. Szevasz. Még ezt akartam, de... Are you alright? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. I'm sorry the other students weren't more friendly. That's kind of you. I suppose there are a few decent souls here. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul Ó, van smell még, of aztán elfogyott. Innivaló ghost-on? Gobstones. Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my... Azt az első napon ne próbáljunk meg mindenkit kiírtani abba. De tanára? Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back. Sziasztok, üdvözlök továbbra is mindenkit. Hello, hello. Próbáljuk csinálni a fő küldiket, aztán majd meglátjuk, hogy hogy állunk. Ne ölj meg senkit, nem vagyunk olyan durvák. Ami Potter nagymamák vagyunk, nem ölhetünk meg senkit. Harry hogy jött volna ide? Ami nekünk itt még el kéne kapnunk azt a szart, nem? Ja, nem az kell. Nem az kell, basszus. Megvan. Nekünk gyűjtögetnünk kell, és vissza kell mennünk a tanárbácsihoz, de jó. Cuki baby. Tanárbácsit nem ölhetjük meg? I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Repáró! Ha, ezzel tudunk összeépíteni dolgokat. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. I'd better keep an eye on high places around the school. Find the Zenobia gobstone. Meg kell találnunk a gobstonjait. Zenobiának a gobstonjait. Oké. Az, hogy hol van, a Zenobia gobstonjai, azt nem tudjuk. Reparo. Lumos. Leviosa. Revelio. 142 staircases, and
where they put me. Lumos. Oh, my exams! One of them deserves more than a tea. Might as well be surrounded by Jarvies. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Azt hiszem erre kell mennünk. Ha, itt van egy izé. Nem az kellett? Se baj. Ott van még egy. Gyere ide! Oh, a testén át szereztük meg, a testén át. Mi vagyunk a legjobb varázslók ever. Neked is van valami kis küldetésed? Fölveszek az összes küldetést ever, ami csak a környéken van. Aztán meglátjuk, hogy találunk-e belőle bármit is bárkinek bárhol. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Revelio. Reparo. Lumos. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Jó, oké. Megjegyeztétek? Meg. Ahhoz a pillangót kell csinálni majd. Oké. És most nekünk hova is kell mennünk? Parapapapa. Gondolom, hogy nem itt van. Azt még nem tudjuk. És arra van 30 arányméter. Úgy arra kell futnunk tovább. Kell van paintinget is gyűjtenünk. Szép lassan, de biztosan haladunk előre. Nem tudom, melyik évszázadban fogunk végezni. Ott van egy alkoholista. Ezek itt alkoholisták, vagy csak elfáradtak az iskolába, sétálásba. Még mi? Hát nem erre kellett volna jönnünk, csak szólok. Oda. Menj be oda. Itt valami tuti valami titkos dolog van elrejtve. Ez az. Na jó. Találtunk egy chest is. Egy kis tudsz, egy kis nyersink. Kösz. Nagyon jó vagy. Ez a tanári terem, mi? Nem, ez egy terem. Itt van valami, amit nekünk el lehet lopni? Vagy valami? Tudom, hogy hülye hangzott, hogy ellopni, de... Ott. Annyira még nem ismerős ez a játék területileg, úgyhogy... És hogyha valami ismerőset láttok, vagy tudtok, hogy mit kell csinálni, valami extrát, akkor nyugodtan letartsátok magatokba ezeket a mondatokat, amit elhangozhatnak. Itt van valami. Ott a pillangó. Get you back to your frame, little moth. Ezt is vissza kell vinnünk oda? Nagyon jó.
Köszi, meg lesz. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Ciao, ciao. Neked is további szép napot kívánok. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Már marson vagyok. I'm glad someone figured it out. Leginkább azért vagyok tűzpiros. The moth! Előre hajolok, akkor is tűzpiros vagyok. Égeti a testemet a mars. Gondold el, az első ember, aki a marson nyomja. Nagyon, nem rossz amúgy. Ezt nem mondom, hogy életem legjobb játék, amire szerettem volna játszani, de amúgy nem rossz, vannak egész jó ötletek benne. Meg toljuk neki ezerrel. Hello Józsi! Kösz, hogy énekelsz nekünk. De te nem adsz nekünk semmi jót. Úgy tök jó meg vannak csinálva, itt azok fényképek is le vannak úgy animálva, mint hogy a filmben. Milyen misi? Milyen misire hasonlítunk? Mondd. Amíg a háttér nem tűzpiros, amúgy csak gondolom a színek úgy verődnek rá, de amúgy nem. Ja, a játékban? Amúgy a háttér ugyanolyan, nem tudom, ilyen narancs sárgás. Nagyjából. Na, tehát minden, ami ilyen cuccit van, azokat majd ki tudjuk nyitni, majd amikor eljutunk oda, kapunk ilyen feladatokat, mint hogy az előzőnél is. Ja, ott volt a kép. Itt már jártunk egyszer, és hol van amúgy a fő feladat? Hát ide kéne jönnünk. Ott van egy quest. Egy lúzunk volt már. Egyik játékban lúzoltunk. Kikaptunk. Nem mi leszünk a világ legjobb Harry Potterei. Bár mi ugye Harry Potter nagymamái vagyunk. Na, látjátok, itt vannak ezek a cuccok, ezeket még nem tudom, itt mit kell csinálni. X-Revelant. Ja, hogy oda kéne valami behelyettesíteni. Úgy. De úgy, ha... Van még egy? Hát csak egy van. Gondolom kettőnek kéne úgy lennie. És nekünk elvileg ki kéne mennünk. Itt megyünk ki? Itt megyünk le. Ha az is lenn van. Közeledünk felé. Gyere. Van, itt van egy ajtó, nem? Hát nincs. Valahogy csak van egy ajtó. Nem nyert?
Hol van ajtó? Az egy ajtó, ahol bejöttünk? Ez ki. Nyitottunk egy chest. Véletlenül. Na nézzük a térképet. Csak akkor talán nem leszünk a hülyék. Nem erre kell jönni. Hanem... Erre. Nagyon jó. És erre. Ja, hihetetlen. Megtanultuk használni a térképet. Azt, de... Királyok vagyunk. Te ott? Nem csinál semmit, te se? Nagyon jó. És bejönk itt osztályterembe? Nem. Hú, ott van valami magic. Szevasz. Most azzal fogunk menni ide a küldetés, aki megalázott minket a játékba? I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. De hogy a karakteremnek ugyanaz a kék haja, mint valaki. Nekem elvileg zöld. Zöld haja van. Na úgy. Geri. I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Really? Yes, I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. I tried a newer The timing of Professor Weasley's owl... 270 órás játékot hogy kell rövidíteni? Megpróbálsz szaladni, amikor csak lehet. Az a néz. Az a néz, micsoda táj. Kijöttünk, az ott mit csinál? Azt ott láttad? Így szalad. Kegyetlen. Na jó, mi is? Hol néz? Ott locsolta a virágot. Cucc. Hát ez hihetetlen. No cheats. Hogsmeade is beautiful this time of year. Nagyon szépen néz ki. Na menjünk ki a kapun. Szétöllek. Leöllek. Csak egyedül jövök vissza a nyereménnyel. I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. I did not grow up around snow. Jövök már, csak közben varázsolni is kell. Valakinek tudnia kellene varázsolni is kettőnk között. Nem lehet csak úgy sétálgatni, nem? Gondoltam, hogy idejövünk. Oh, what's so special about them? They are interesting to look at, but if you stew them, you can also use them in potion making. Lumos. Leviosa. Accio. Reparo. Micsoda hangjuk van, azt a betyár. Gyere, menjünk tovább, szaladjunk. Hadd lovogjon a hajunk. Neked nincs. Look, from the forbidden forest. Hippogriffs. I wonder if something startled them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. Oda nézd. Oda nézd. Sziasztok, gombák.
Egy kis loot közben semmi probléma. Jövök. Jövök csak loot. Jövök csak lootolunk egyet. Ki tudja mire lesz még jó az jókor. Jaj! Meg fogunk halni, Nati! Ne várj meg minket! Ne menj messzire! Gondoltak amúgy a játékba arra, hogy ne legyen lootolj. Már most. Hát ez hihetetlen úgy. Nati, van egy itt. Why is it off limits? Várjál már, Nati. I think that calling it forbidden only makes it more alluring. Ah, there's Hogsmeade over the crest. Pass that way. Jövök, mehetünk. Csak az volt valami, amit meg kellett jelölni. Meg kellett pisélni a kerítésre, tudjuk, hogy hol kell visszajönni. Velem mi van? Mit titkolsz előlem? Itt járkálnak emberek. Biztos van olyan, amit élet. Titkolsz előlem, Nati, valamit. Ninja harcos vagyok. Gyerünk. Oda nézz! Petting! I would spend all of my time exploring if I could. I confess I was surprised Going back. that Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? Állj meg! She knows more about me than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the castle walls. Prepare. Most nézz ide. Lumos. Levioso. Here. Prepare. Hát nem gyert. Majd biztos lehet ám itt lootolgatni. Vagy nem itt nem lenne itt. Ez azt mehetünk tovább. Ott teheri, mehetünk. Ezt van még gomba. Csak a gombákra megyünk rá. Mindent, amit lootolni lehet, és itt van a szélén, azt elvisszük már most előre. Legyen nálunk minél több ilyen. Oda nézz. Itt van egy szép pad, és meg sem kell mutatni nekem. Hihetetlen. Hát, ez eszméletlen ez a lány itt. Nagy körbevezet minket. Nézd meg. Azt nem? Nem? Lólut? Nézd. Itt van valami. Mehetünk? Nem megyünk le? Nem. És ez mi? Ez loot? And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a Oh, bit. gyémántok. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. Gyémánt. Jövök, barátos, nem jövök. Gyémánt, hát nem lehet megállni. Hát gyémántok voltak ott. Hát valamit loot. Oh, mi az ott? Semmi. De miért hogy ilyen szép nagy? Ja, ez csak egy macska. Sziasztok. Varázsló lány vagyok. Miben segíthetek? Ott van gomba. Ott van valami, amit szét lehet verni. Nem fog engedni. Nem. Nem ér. Nem lehet felfedezni még. Na gyere, menjünk. Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Miss Onai. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it looked right És mit a belenne rá. What did Mr. Moon? Jemmy, guys. Ugly and airy and terrifying. Jó, ott egy kis varázsbort. She'll be at the castle where it's safe. Good luck to both of
Hektóval. Oh, Mr. Moon, a demiguise. I think he had too much fun in the village. I will say that I have never seen him in such a state. Reparo. Revelio. Az a rész, is kis tájok vannak. Nearly there. There is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to De tényleg itt hagynánk ezt sok szép kis tájt. goblins and such. It might be nice to have a És friend. bejövünk a városba. I'll keep that in mind, Natty. Thank you. De jó, ez az. Micsoda stream lesz ez a mostani. Bejövünk a városba. Gyere, utasd, énekelj, táncolj. Na, aztán kicsit mintha átmentél volna. Megy magától a karakter végre. Az jön. Nyomtál még ezt? Még egy alakot? I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Hát nem ez a legjobb misszió feladatunk. Ne is mondd. Egy óra és én nálam is megtörténik. Food. Of course, you will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. Gyere, csatlakozok hozzád. Melyik szobában leszünk? And still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own. Még egy órát. You can meet up in the town circle when you are finished. Enjoy yourself. I will see you soon. Vannak különböző shopok, meg mindenfajta cucc, amit ez lehet menni, gondolom. Gondolom itt vannak ilyen shopok, grünicsek, itt elmehetünk. Gondolom itt lehet ruhát csináltatni, meg ilyen mindenfajta egyéb cucc. Majd későbbiekben. Hát azon nem mehetünk még. Hát azért megértem. Követlek. Az ki? Ez micsoda? Ja, a cica. Aztán valami újdonság. Az a baj, mindig macska ugyanúgy néz ki, csak más a színe. És minden macskán átnyúl a testünk. Kell még követni a lányt? Most mit kell csinálnunk itt amúgy? Akkor legyen csöndben. Valami csicsen egyet. Valami van itt, ami csicsen. Csingiringizik. Tudod, hogy van valami, ami csingiringizik.
Az ott rájön, hogy gamepass. De itt nem látok semmit amúgy. Ott van egy, hogy úgy. Hallottam, hogy valami cuccal. Na jó van, srácok, szerintem. Kaptunk egy új szemüveget, vagy mit? Aha. Ja, hogy ez ilyen. Nekünk ilyen kell. Itt vannak a lootjaink. És van questing. Visit Hogmeade and gather your supplies. Szerintem elmentem. De most elmentjük a játékot. És akkor... Na jó, egyelőre ennek vége, mindjárt nyitok egy másik streamet. Ha van kedvetek, nyugodtan csatlakozzatok oda is majd. Csak mert most már csak egy óra van hátra. És nem nagyon akarok belevágódni a sztoriba tovább, majd folytatjuk. Lehet, hogy